Sziasztok srácok, lányok, itt vagyunk egy újabb videóban, és folytatni fogjuk a sorozatunkat. Na, most ugorjunk bele a közepébe. Egyből a tegnapi után újra itt vagyunk, szóval most is pörgetünk, nem írtatok kommentet még, de remélem, hogy majd tetszeni fog máskor is a videó. Akár a harmadik részben is felhasználtam azt a kommentet, amit az elsőben írtatok. Na, most ugye jobb lesz a hangom, mert van egy jobb headsetem mikrofonnal együtt, szóval most nem fog halkabb lenni a videó egyik részén, amikor távolabb vagyok a telótól, meg szóval pörgessünk is, becsuktam a szemem, kíváncsi vagyok rá, hogy most is ugyanilyen szerencsével járunk-e, mint tegnap. Hogyha nem, akkor pedig, hát, megpróbáljuk a lehető legjobbat kihozni. Oszta. Ez mi ez? Jaj, 4,1-es, és ott volt a Bed Wars amúgy. Az is 4,1-es. Na, nézzük is meg, hogy ez... ilyen... Majd meglátjuk, hogy ez mit tud. Találkozunk a játékban. Itt is vagyunk. Jó a zene, nem tudom, hogy az én hangomat nem befolyásolja-e. Kicsit lejjebb veszem azért, így hallatszódik. Így jó. Oké, Oké, itt is vagyunk. Azt mondja, hogy play one on one. Hát akkor nézzük meg. Start tutorial. Ó, ez tetszik. És akkor most innen kell belőnünk. Nem tudom a telefon miatt nagyjából bevenni, de sikerült. Tökéletes. Hát azért nem fogjuk leszkippelni, én azért próbáljuk meg. Play now. Na nézzük, ki lesz az ellenfelünk. Bocsi, hogyha lefagyott. Oké. Na nézzük, ki kezd? Én kezdek? Jaj. Na, próbáljuk is belőni, hát ez most sikerült, most jönnek. Nem tudom védekezni. Jaj. Majdnem is lenne, most próbáljuk azt, ez nem sikerült. Még az nem vagyok ennyire jól benne, és pattintja a falhoz is, majdnem egy volt. Mit csinálja össze? Hát ez nem jött össze annyira jól. Hogy lehet akkor sem mozogni, még mi is lehet? Ó, ez most meglepett. Hátra. Possz. Majdnem vettem egy gólt. És ők jönnek, de szerintem ezt nehezen fogják belőni. Igen, elsőjön idáig. Nem. Ez muszáj volt, de így sem tudnak. Igen, mondjuk, hogy onnan akar talán. Azért, igen, már most kértem. Ez nehéz játék. Na, próbáltatom azért megcsinálni. Ezt nem látta senki. Hát ők sem túl jók. Próbálom megpasszolni úgy, hogy nem megy be. Be fogják lőni. Vagy nem? Hát nem túl jó az ellenfelem. Az elején jó volt szerintem. Más nem tudom, ez ennek a jár. Szerintem jobban ennyire volt értékelve is én ezzel a mit csinálja. Hát, oké, szerintem majd... Oké, szerintem majd jelentkezem, hogyha vége ennek. Oké, megnyertük, amikor leállítottam a felvételt, egyből lőttem egy gólt, és végül sikerült egy másodikat is. Itt látszódik az a 2-0. Na nézzük meg, hogy mit lehet még ebben a játékban csinálni. Ki akarom maxolni. És most egy ilyen ebből a sorozatból egy maratont
fogtok látni. Most ezt miért írtak ki? Szóval addig beszélek, míg ez betölt. Egy maratont fogtok kapni ebből a sorozatból így a kezdetén, mert nagyon, amikor feltettem a posztot, nem volt rész, szóval most bepótoljuk azt, és most van is hozzá nagyon sok kedvem. Mennyi pénzem van? 30-et, akkor szerintem nem fogják tudni ezt kinyitni. Jaj, kicsit laggol. Ez mi? Pénze. Hát nem tudjuk fejleszteni. Nem tudom még, de tudunk pörgetni. Pörgetés. Nézzük, mit pörgetünk itt. Ez mi? Ja, hogy ez egy ilyen szervény, hogy lehet nyerni. 1 millió. Miket nyertünk itt? Ki kell gyűjnie belőle 3-nak. Gyűjnie 3-nak, hát lényegén. Ez mit tud? Oké. Akkor erre nem nyomjatok rá. Csak légy szíves. Nem. Véletlenül megint nem nyomtam. Jó. Aztán még van itt valami. Mi ez? Ez play free. Oké. Ezt ott 2 között kéne belőni, hát ez nem sikerült. Ezt csak egyszer tudtuk kipróbálni, hát ezt okosan kell. Itt még van valami, szedjük be. Mi ez? Semmi, ez agents. Na. Bocsánat, ez a játék hibája, vagy nem is tudom. Vegyük őket, nézzük meg. Vegyük. Let's play. Ez a... Ha még egyszer megvesszük. Nem mindegy. Ez pénz. Nem fogom most reklámozni. Ez mi? Ehhez nem tudnék annyira sokat hozzáfűzni ehhez a játékhoz. Most menjünk egy meccset. Ez mi? Ez eléggé egyszerű lesz szerintem belőle. Hát igen.
Ó, már értem, ez is ilyen, és 50 másodperc alatt kéne gólt szereznünk. 5-5. Ne, ez nem sikerül, nem baj. Ezt is be fogjuk tudni lőni, igen. Ez is nagyon könnyű. Szerintem ez is menni fog. Oké, szerintem ne szóljam el magam. És ott van a... Ó, srácok. Hát nem... Látszik, hogy nem ismerem ezt a játékot. Jaj. Jó. És most meg azt mondja, hogy 9, érted? Hát az nem sikerült. És vége. Give up. Nem baj, 5 gólt lőttünk. És hogy lehet meccselni? Mi ez a Blake Rabbi? Hát akkor nézzük meg ezt. Ez mit tud? Most várunk. Oké, szerintem egy kicsit még várok, és akkor majd talán bejön. Oké, ez nem akart bejönni. Arra vagyok kíváncsi, hogy hova tűnt a hang. Nem baj, menjünk ilyen... vagy nem akarja, hogy menjünk. Jó. Na, menjünk. Nem tudom, hogy valamire rányomtam, hogy nem zenél többet, vagy mindegy. Ti halljátok? Nem tudom. Jaj, ez már egy kicsit szívósabb ellenfél lesz, úgy érzem. Hát ez nem sikerült. De legalább ők se fogják tudni vagy de majdnem engolt lőttünk. Nem tudom, hogy mi van a hanggal. De majd utána nézök. Na, játsszuk le ezt a meccset előttetek, ez már egy kicsit izgalmasabb lesz. Hát nem annyira izgalmas még eddig ez a játék, szóval nem fog túl jó értékelést kapni. Na, vezetünk. Nyertes 200 coint kap, azt hiszem. Oké. Majdnem belőttük azt is. Talán a következőnek, attól függ, hogy milyen jó helyre megy a labda. Az nem jó hely, onnan nem fogjuk tudni belőni. Hát ez tényleg, és talán ők fogják most, ez nem. Oké, kivitte a kapusunk. És neki ment a kapufának. Nem baj, nekik nehéz lesz innen be kotorni. Mindjárt lejár az idő, ha-ho. Csináljátok, hát nekem nem baj, hogyha... És ott állt át... Na nézzétek a profit.
Kiszedem onnan ezt a labdát. Ez nem sikerült. Oké, ezt nem látta senki. Nem baj. Akkor 1-2-2, de most mi szépen. Megint át fogjuk venni a vezetést. Hát nem egyből, mert ez egyelő kb. A lehetetlen. Majdnem, amúgy kapura ment. Középkezdés, szóval a következő lövésből bűvészkedjük már be a gólt. Van rá esély. Legyen öngól. Ne. De muszáj öngolt. De átment a labdán. Oké, nem baj, ne kapjunk ki legalább. Állj már meg, labdának mondtam. És nem találom el a labdát. Ne kérdezzétek. És ők átveszik a vezetést nyilván, és ez 2 gólig megy ez a meccs, szóval ennyi. Vesztettünk. Köszi, nem érdekez. Oké, szerintem én ebből nem akarok annyira nagy cuccot csinálni. Ennek a videónak most vége, és egyből ugorjunk is az értékelésre. Értelme, ennek is van kicsi, hogy ilyen taktika, hogy ilyen pattintás, lövés, meg ilyen. Hát 6-os. 6-os az értelme, az 6-os. A grafikája semmi, szóval, hát így a kezdőképernyő talán grafikája is 6-os, az egyértelmű, és a valóság, hát milyen valóságos, hát talán van ilyen játék, úgymond így a valóságban is, nem ilyen sport, hanem ilyen kis hétköznapi társasjáték, ilyesmi, de én erre egy 5-ös tennék, szóval 6-6-5 az értékelése. Ennél az előző sokkal jobb volt a Subway Surf. Subway Surf kapott 24 pontot, ugye 8-8-8, ez pedig 18-at, hát nem tudok vele mit csinálni, nem tetszik ez a játék. Aki akarja, azt kipróbálhatja, de nekem nem jön be. Szóval találkozunk legközelebb, akár ma, mert lehet, hogy lesz kedvem még egyet csinálni. Sziasztok!